Sziasztok! A mai videóban a DM kedvencek dobozzal ismerkedtettek meg, ugyanis ez egy unboxing videó lesz, és annyira unboxing, hogy még én sem néztem meg, hogy mi van benne. Már a negyedik napja. Úgyhogy most adózzunk egy perc néma csenddel az önmegtartóztatásomért. De mi is az a DM kedvencek doboz? Nem más, mint ez a kis dobozka, ami itt van nálam, ez 3 havonta jelenik meg, és a dmbox.hu oldalon tudtok érte jelentkezni. Pontosan 1000 darabban kapható. Tehát az a lényeg, hogy felmentek az oldalra, regisztráltok, és 3 havonta, amikor megjelenik, akkor tudtok érte jelentkezni, és mivel csak 1000 darab van, azért sorsolással döntik el, hogy ki fog belőle kapni, és ki nem. Ennek a doboznak az ára 3000 forint, de a termékek, amik benne vannak, jóval többet érnek ennél, ugyanis legalább 5 darab teljes kiszerelésű terméket tartalmaz, és persze ezt nem tudhatjátok előre, hogy mi van benne, úgyhogy pont ez lenne az izgalmas. Én rájöttem, hogy ez úgymond a felnőtt nőknek a zsákba macskája, úgyhogy én most már nagyon kíváncsi vagyok, és nem akarom húzni a szót, mert már negyedik napja várom, hogy végre megnézhessem, hogy mi van benne, úgyhogy lássuk is. Tehát a kis DM dobozunk az így néz ki, jó nagy, színes, bordó, és lássunk hozzá. Na. És a dobozban van még egy doboz. Amit kis különben. Dobozban doboz, remélem nem lesz benne még ez doboz. Vagyis legyenek benne dobozok, de termékes dobozok. Esetre nagyon szép ilyen kis DM-es doboz van rajta, nem tudom mennyire látni. Itt van rajta a DM felirat, és egy kis nagyon elegáns, úgyhogy lássuk. Nézzétek! Szuper jól néz ki. Először van egy ilyen kis papír, mintha egy ilyen ajándékcsomagolás lenne, amit nem akarok megnézni, mert szerintem benne lesznek, hogy milyen termékek vannak benne, úgyhogy ez legyen számunkra meglepetés. Persze utólag érdemes elolvasni, hogy tudjuk, hogy pontosan miről is van szó. Na de, így néz ki, hogy még most se látom teljesen, hogy mi van benne, és akkor így jobbról elkezdek haladni, mert itt a jobb oldali terméket valamennyire látni. Az első egy Alvert termék, méghozzá Q10 testápoló mangóvajjal és articsóka kivonattal minden bőrtípusra. Nem tartalmaz szintetikus illatanyagot, színezéket, tartósítószert, állati eredetű és ásványi olaj alapú összetevőket. Kíméletességét bőrgyógyászati tesztek igazolják. DM-nek az Alvert az egyik saját márkája, és arról is ismert, hogy ezek nagyon természetes összetevőkből készülnek, hogy szaki. De olyan barackos illata van, és mindenféleképpen egy ilyen nagyon könnyed textúrája van. Szerintem ez gyorsan be is fog szívolni. És nagyon kellemes az illata. Olyan nyári, nekem valamiért olyan nyári illata van. Úgyhogy ez átment a próbán, ez tetszik. Hát ez biztos tetteni fog. A következő termék egy Dove tusfürdő, ha jól nézem. Imádom a Dove termékeket, és szinte mindig Dove tusfürdőt használok, illetve nagyon sokszor Dove testápolót is, mert iszonyatosan finom illatuk van. És valamiért, amikor használom ezeket a Dove termékeket, mindig olyan luxus érzetet kapok tőlük, úgyhogy megszagolom. Igen, szokás szerint imádom. Bár ez nem az a tipikus Dove illat, amihez hozzá vagyok szokva, de ez is nagyon finom. Nálam ez megint teli találat, hiszen imádom a Dove tusfürdőket. A következő dolog, most csak, ez valami ceruzás szerű lesz. Egy L'Oréal szemceruza, Super Liner, Soul Couture. Hoppá, ez jó. Szemhétus, nem is ceruza. Ezt imádom. Tehát ez egy tusfilc, és iszonyatosan vékony tűhegye van, amit már most imádok, mert ezekkel a termékekkel lehet a legkönnyebben tusvonalat húzni. És iszonyatosan vékony tűhegye van tényleg, szóval ezzel aztán tényleg miért most hívtok? Úgyhogy ez nagyon el van találva szerintem mindenkinek, nem lett olyan ember, akinek nem tetszene ez a szemhétus, mert és mi kollekció alapdarabja a szemhétus, és pont egy ilyen, ami mindenkinek jó, úgyhogy ez szuper. Nézzük a következőt. Egyébként ez már szerintem már most több lenne, mint 3000 forint, úgyhogy mindenképpen megéri. A következő egy újabb Dove termék. Ezt már sok blogon láttam, úgyhogy erre nagyon kíváncsi vagyok. Ez egy testápoló olaj. Kíváncsi vagyok, milyen illata van. Ilyen kicsit fahéjas. Egyébként úgy önmagában mindig kicsit irtózkodtam a testápoló olajoktól, mert félek, hogy ilyen zsíros érzetet hagynak a bőrön. De ez is iszonyatosan gyorsan beszívódott. Már most alig lehet érezni, szóval nem hagy semmilyen zsíros érzetet maga után. És igen, nekem ez az almás fahéjas illata van, olyan karácsonyi. Nem tudom, hogy mi van benne, magnólia és pisztácia.
Hát nekem egyáltalán nem arra hasonlít, hanem totálisan almásfa és illata van. Minden esetre ennek is nagyon örülök. Nézzük a következőt. Hoppá! Schwarzkopf Gliss-Kur Hair Repair BB Cream. Erről is már hallottam, de még soha nem próbáltam. A Formula 11 szépítő tulajdonságot kínál egy lépésben a fantasztikusan szép hajért, sejmes látság, ragyogás, hajvégek szálkásodása elleni védelem, hajtöredezés elleni védelem, érzéki rugalmasság, göndörödés elleni védelem. Miért kellett a megvédeni? Ellenálló erő, sugárzó fény, természetes dússág, azonnal fésülhető, méreható táblálás. Gondolom attól nem fog kiegyenesedni tőle a hajam, hanem minden esetre gondolom ez attól véd igazából, hogy ne legyen ilyen kefés, birkás, ami igazából nekem is jól jön. Úgyhogy itt néz ki, ilyen picike kis termék, 50 millis kiszerelése van. Hoppá! És nagyon finom az illata. Pontosan ezt úgy kell használni, hogy masszírozzon egy mogyorónyi mennyiséget nedves vagy száraz hajra, ne öblítse ki. Mindennapi használatra ajánlott, textíliával ne érintkezzem. Most már számomra csak az a kérdés, hogy gondolom, hogy nem kell a teljes hajhosszra tenni, de mekkora részére. Minden esetre ez a kicsi, ami rajta maradt, ezt így rákerem a hajamra. Egyébként nekem az nagyon érdekes, hogy itt van egy tincs, ami soha nem gondolodik be rendesen. Nem tudom mennyire látni most is, hanem ez mindig kefés marad, és ez egyszerűen hihetetlen számomra. Úgyhogy valószínűleg majd erre így rá kellem. Hát, ha valamit tesz velem, úgyhogy... Ez úristen! 1, 2, 3, 4, 5. Ez már az ötödik termék, és ugye az van írva a dmbox.hu oldalon, hogy legalább 5 teljes méretű terméket tartalmaz, és már most 5 teljes méretű termék van, és még bőven nem vagyunk a végén. Ha jól érzem itt a kezemmel, akkor még 2 teljes méretű termék van. A következő egy férfi termék lesz, egy Nivea Sensitive hűsítő aftershave. Borotválkozás utáni irritációra, maradj hűvös! Veled kezdődik minden. És ez így néz ki. Mindjárt meg is szagolom, én imádom a férfi aftershave-ek illatát egyébként. Igen, és ez is nagyon fini, úgyhogy remélhetőleg a barátom fog ennek örülni, ő egyébként teljesen Nivea megszállott. Van egy polca, amin az ilyen kozmetikumai vannak kirakva, és full Nivea az egész, tehát hozzá reklámot is jöhetnének forgatni szerint, úgyhogy bízom benne, hogy ennek örülni fog. 0% alkoholt tartalmaz, tehát ez biztos, hogy nem fogja irritálni a bőrt. És még egy utolsó termék, ami a gyertya, és én imádom a gyertyákat, főleg az illatosított gyertyák. Ez egy Ambipur Winter Garden gyertya, úgyhogy gondolom ez valami kis karácsonyi lesz, és ugye hát már itt is őzikék, tobozók, fenyők rajta, úgyhogy lássuk. Egy sima zöld gyertya. Aminek most nem érzem az illatát, vagyis egy illatot érzek, ami egy férfi illat, úgyhogy szerintem az még az előző néve a aftershave-ről maradt vissza rajta. És ennek itt tényleg nem érzem az illatát, úgyhogy remélhetőleg ez égetés közben elő fog jönni, de nézzük, hogy mi van ráírva. Hát most minden esetre ezt nem találom, hogy ez mit is rejt magában a Winter Garden illat, de gondolom valami fenyős lesz, azért is zöld, viszont így tényleg nem érezhető, úgyhogy kíváncsi vagyok erre is. És ahogy még látom, azt hittem már nincsen benne semmi, de még van egy utolsó termék, egy She 4-es szemhéjpúder, ami egy ilyen sötétebb, szürkés, barnás árnyalatokat tartalmaz. A 215-ös árnyalatban, ha jól nézem. Egyébként nagyon kis praktikusak ezek a She 4-es szemhéjpúderek, nekem jó sok van belőle, és a pigmentáltságuk is elég jó, úgyhogy ahogy láthatjátok, így három ujjammal éppen úgy csak beleérintettem, és tényleg nagyon jól pigmentáltak, úgyhogy ez egy szuper. És ez az egész DM Box, ez most nagyon-nagyon-nagyon szuper volt. Összesen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 teljes méretű termék volt benne, ami 3000 forintért, ne is hülyéskedjünk. Még egy kis összefoglalóként, hogy mi is volt benne. Alvert Q10-es testápoló, Dove Nutrium Moisture krémtus fürdő, Schwarzkopf Gliss-Kur BB krém a hajra, Dove testápoló olaj, egy Nivea Men aftershave, egy She 4-es szemhéjpúder, és az Ambipur gyertya, úgyhogy ne is hülyéskedjünk. Ezt imádjuk. Imádjuk. Ja?
Hát és igen, a nagy kedvenc L'Oréal szemhéthús. Úgyhogy abszolút megérte ez a kis csomag, és hát nézzétek meg belülről is, mennyire jól néz ki már ez a doboz, úgyhogy ez biztosan nem egy ilyen kidobós doboz lesz, hanem ebben nagyon-nagyon praktikus lesz dolgokat tárolni, úgyhogy szuper jól néz ki, és már is ezt a kis karácsonyi feelinget hozza magával. Ami minden esetre még kicsit odébb van, de ha azt nézzük, hogy most október van, akkor a következő DM-box már nem fog megjelenni karácsonyig. Úgyhogy én mindenképpen azt ajánlom nektek, hogy a következő dobozra csapjatok le, mert szuper jól megjelent. Közben megnéztem ezt a szuper kis papírt, ami hozzájár, és itt ugye le van írva részletesen, hogy melyik termék micsoda, és oda is van írva az áruk. Úgyhogy ahogy láthatjátok, ez bőven többet ért, mint 3000 forint. És ha bizony összeadjuk ezeknek a termékeknek a teljes értékét, akkor 11.450 forint jön ki, úgyhogy mi a fene? Még kérdés, hogy következőnek azonnal regisztrálunk a dobozért? Nem hiszem, mert ez tényleg egy szuper-szuper doboz volt, úgyhogy köszönöm, hogy velem tartottatok, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok! Mi most adózzunk egy perc néma csöndnek. Úgyhogy most adózzunk egy perc néma csönddel az önmegtartóztatásért megvele. Úgyhogy most adózzunk egy perc néma csönddel az önmegtartóztatóért. Nem tudom kimondani. Úgyhogy most adózzunk egy perc néma csönddel az önmegtartóztatós. Úgyhogy most adózzunk egy perc néma csönddel az önmegtartóztatás. Mi van önmegtartóztatásomért? Úgyhogy most adózzunk egy perc néma csönddel az önmegtartóztatóért. Na jó, azt hagyjuk.